hármat úszállj le, vidámíts szívünket, hozz áldást az árva népre, fakazd örök időnket. Énekeljünk mindnyájan, vigas nagy örömmel, zengedezzenek a felhők Krisztus jövetelével. Földön lévő állatok, nagy fennkiáltsátok, dicsérvén őtet mindnyájan, néki már ezt mondjátok. Teljes az ég és a föld, te dicsőségeddel, hozsanna a magasságban, isteni felségeddel. Paradicsom mezeibe, aranyszőnyeg leterítve, azon vagyon rengő bölcső, abba fekszik az Úr Jézus. Jobb kezébe aranyvessző, bal kezébe aranyalma, megzúdítá a veszélyét, zúg az erdő, cseng a mező. Sose láttam szebb termőfát, mint Úr Jézus keresztfáját, mert az vérrel virágozik, szent lélekkel gyümölcsözik. Paradicsom mezeibe, paradicsom mezeibe, aranyszőnyeg leterítve, azon vagyon rengő bölcső, abba fekszik az Úr Jézus. Jobb kezébe aranyvessző, bal kezébe aranyalma, megzúdítá a veszélyét, zúg az erdő, csend a mező. Sose láttam szebb termőfát, mint Úr Jézus keresztfáját, mert az vérrel virágozik, szent lélekkel gyümölcsözik. Szent lélekkel gyümölcsözik. Szeretettel köszöntöm a kedves egybegyűlteket. Az advent, a hangolódás, az elcsendesedés, a felkészüléssel teli várakozás időszaka. Ilyenkor az összetartozás érzése erősödik fel, melyet közösségi programokon, mint ez a mostani is, eseményeken újra és újra átélhetünk. A világító gyertyák számának növekedése szimbolizálja a növekvő fényt. Azért gyűltünk ma össze, hogy együtt gyújtsuk meg az öröm gyertyáját. Karácsony estén elindult Mária, betért egy gazdag kovácshoz, szállást kéregetni. Jó estét, bölcs kovács, adjál nékünk szállást, szállást néktek nem adhatok, mert sok vendégem van. Volt annak a bölcs kovácsnak egy szép vak leánya,